Szevasz, üdvözlök mindenkit ezen a szép napon, reggelen. Reggel van nálunk egész pontosan 9 óra, itt a család az autóba, itt a Lucas is. És nem máshova tartunk, mint háznézőben ugye szokás szerint. Ma 2 darab házat fogunk megnézni. Mind a kettő itt van nálunk a közelben, osztom is a szemüvegemet, itt van. Le fogom nektek filmezni, hogy mindenkinek meg szeretném köszönni azt a sok kommentet. Ugye tegnap kérdeztem, mit szóltok a házhakhoz, amiket néztünk. És nagyon sokan megírtátok, hogy melyik jó, melyik nem jó, melyiket kellene ugye kivenni. És drukkoltok, hogy valamit megkapjunk. Nagyon szépen köszönjük mindenkinek. Előbb-utóbb valamit biztos, hogy meg fogunk kapni, ugye meg kell, hogy kapjunk. Még mindig van azért egy pár hetünk, maximum 3 hetünk, ugye? Vagy 4. Itt állok a piros lámpánál, az idő még mindig jó, jelenleg 25 fok van. Egy-két felhő van az égen, főleg arra felé. Na már zöld lett a lámpa. Amit nézzünk házat, az itt lesz. Tehát itt lakunk, épp hogy csak kifordultunk tőlünk. És elfordulunk itt mindjárt balra, ott lesz egy ház valahol. Pontosan hol nem tudom, ugyanis a címet elfelejtettem. De a házra emlékszek, hogy hogy néz ki. Tudom nagyjából, hogy hol van, úgyhogy nagyjából meg fogjuk találni. Hogyha nem, akkor megnézzük a telefonon, hogy végülis mi a cím, a rendes cím. De biztos, hogy meg fogom találni. Általában meg szoktam találni a címeket. Megérkeztünk! Mutatom. Ez a ház itt. Látjátok, itt a sarkon, ott egy parkpont mellette, meg a főutca. És ez egy ilyen zsákutca végül is. Úgyhogy most ezt gyorsan megnézzük, amint idejéről lesz. Azt hiszem valami itt valaki, nem tudom, hogy ő az, vagy nem. Most jött ő is egy autó, egy ilyen idősebb ember, nincs valami írva az autójára, hogy ő az, vagy nem, ugye az ingatlanos. Úgyhogy húzom a szemegemet, aztán bemegyünk és filmezünk. Megnéztük a házat, nem nagyon tudtam filmezni, ugyanis rettentő sok ember volt, rettentő sok ember volt, alig fértünk be a házba, olyan pici volt, szerintem sötét volt az a ház. Előbb megmutatom, hol vagyunk. Oda néz, itt vagyunk lent a víz mellett, ott a víz, és itt vannak a házak, ezek a nagyon szép házak. Akkor mondom, egy ilyenbe, Lucas, ilyenbe költözzünk inkább? De... Szép, mi? Mi az, hogy nem? Oda néz. Ilyen szép, nagyok, és ezt kitakarítani te. Na, itt bemegyünk. Azt hiszem, hogy rossz helyre mentünk, azt írták ki, hogy Zsák utca. Fordultam, kijövünk ebből az utcával, ahogy mondtam, ez Zsák utca, és nem volt olyan rossz a ház, tehát a háza nem volt olyan rossz, és volt benne minden, ami nekünk lehet volna, a garázs is benne volt a háza, ugye, de én szerintem rettentő sötét volt, az volt az egyik, meg nagyon-nagyon sokan voltak, úgyhogy lehet, hogy adjuk rá a papírt, de ugye az esély annak, hogy megkapod, ugyanúgy, mint a másiknak, hogy vagy-vagy. Tehát olyan, mint a lottó. Veszel egy lottót, vagy belőle a papírokat, és ha téged húznak ki, akkor megkaptad. Várjál, itt azt mondom, hogy megállunk valahol, valószínűleg ott a végén, ugyanis a Davis le akar menni, megnézni itt a vizet. Alig lehet vele bírni. Ki akart már itt az előbb szállni, képzelő az autóban, amikor meglátta a vizet meg a parkot. Úgyhogy ide beállunk valahova, várjál. Kiszálltunk itt ez a parkos itt a ház mellett. Ott álltunk meg, és lesz sétálunk, megnézzük a vizet. Nem nagyon fúj a szép, hogy csak egy nagyon picit. Ott megy egy hajó.
Itt van egy hajólejáró, sokan ottan horgásznak. Nem is sokan, egy ember csak. Ja, le kellett volna hozni a csónakunkat, mi Lukasz? A felfújhatósra, de oda nem engél le. Ja, víz! Ott meg egy hajó. Múltkor itt estem le. Oda beleléptem, megcsúsztam, aztán leestem. Megérkeztünk a következő házhoz, mutatom, hogy hol van először. Ott van a Lukasz iskolája, ott a Lukasznek a kosárlabda pályája, ott a Lukasznek a verencéje, ott a az mögött. És ott az osztálya az ott valahol. Ugye Lukasz? Vagy az mögött? Ott, na minden, nem lehet annyira látni. Ház pedig itt van. Látod? És várjál, na gyere, kiveszlek. És ez a ház vizen van. Nincsen úszóverence, de vizen van, úgyhogy ha van egy hajónk, ami nincsen, akkor ki tudod kötni a ház sarkába. Ma megmutatom nektek. Amúgy a lakásunkat, a most lakunk, lehet látni, és ezt a házat látjuk a lakásunkban minden egyes nap, mikor kinézünk. Gyere ide te! Úgyhogy még koraiak vagyunk, egy 25 perc koraiak, de amint ide ér az ingatlanos, húzom a szememet és lefilmezem. Remélem, hogy ezen a házban nem lesznek sokan. Én rettentően remélem. Ugyanis ennél közelebb házat az iskolához nem fogunk találni, az biztos. Dupla garázs van benne, ahogy láttátok. Mégis majdnem minden bent van, annyi, hogy régi a ház, tehát belülről nem tudom, hogy néz ki. De majd meglátjuk, majd megnézzük közösen. Mit lehetett látni a kamerán, meg mit nem próbáltam filmezni. Valószínűleg láttátok, hogy rettentő nagy volt. Volt egy másik ember, aki nézegette. Ja, mindjárt kiszállunk, gyere, vedd ki az öledet.
És kicsit régi volt, az biztos, hogy régi volt, a szőnyeg egy picit koszos volt, én azt mondom, de rettentő nagy volt. Nagyon nagy volt. Én azt mondom, hogy nagyobb volt, mint a régi házunk, ahol ugye régen laktunk egy évvel ezelőtt. Jóval nagyobb volt. Na nehogy nagyobb volt, vagy háromszor akkora volt szerintem. Rajt volt a vizen, láttuk a lakásunkat a kertből, ahogy ugye hol lakunk most. És Lukasz, neked tetszett, vagy nem tetszett? Na, jó volt! Jó volt. Na minden, most befutunk ide a boltba, menjünk hazafelé, és vagyjuk rá a papírt, ugye, mert be kell. Meg közben átgondoljuk, hogy mit láttunk, mert rettentő nagy volt, én nem is tudom már mit láttam. Vissza kell nézni valószínűleg a videót. Azért jók ezek a videók, mert hazamegyünk és vissza tudjuk nézni, hogy mit is láttunk. Na minden, húzom a kulcsot ki az autóból, és megyünk, kell venni tojást, vagy festeni kell tojást itt a húsvét. Na nem megyünk be oda, nem megyünk be a McDonald's-ba, lezárjuk az autót. Dudáltunk egyet vele. Megyünk be a boltba, ja, hol? Bemegyünk a boltba, ugyanis kell venni tojást. Nem, megyünk be most oda, de vissza azért szeretem, hogy a McDonald's-ban járni, nem azért, mert enni akarott, hanem rettentően szereti azt a csúszdát, azt a játszóteret ott. Te nyuszi, kezdesz nehezedni. Majd oda is bemegyünk, de nem ma, jó? Be kell menni a boltba, haza kell menni neked aludni. Ja, hát majd holnap, vagy holnap nem, mert holnap záró lesz minden. Hát frisseljük magunkat itt az autók között. Tehát ahogy mondtam, nem tudom, eddig három ház volt olyan, ami tetszett nekünk. Majd elmondom, melyik volt az a három. Nézd, ott van valamit, hogy filmeznek, látod? Mit filmeznek szerinted? Valami filmet valószínű. Ott esznek a gyerekek, és nem tudom, biztos valami rövid filmet, vagy reklámfilmet, vagy nem tudom, mit csinálnak. Van nálatok ilyen telefon? Nem tudom kivenni, mi a neve ez, az Oppo? Látod, $318, úgy néz ki, mint a Samsung, vagy az iPhone, és ilyen szép nagy, nem tudom ezt levenni. Nem tudok levenni, így fogja. Igen? Mit csináltam? Ez micsoda? Ez az a hawaiios. Hát ez milyen nyelven van? Nem, láttad ezt, hogy az $318, és nagyon jó áron van, hogy az iPhone az mennyibe kerül, ilyen 1200-be. Rettentő nagy a képernyője, Android megy benne, de nem tudom, hogy jó-e vagy nem. Na most mi történt vele? Nézd! Te is menj a magadhoz? Mind a kettő ugyanaz amúgy. Mi van benne? 1,5 GHz, 5,5. Ez a pixele? Látod, 5,5. Hát nézd mit! Misi, ne fényképezzél le minket, Davis, te! Ott. Nem. Mit csinálsz? Ez. Várjál, milyen Batman ez? Az az animáció a régi, 60. De $15, 16. Ez van Blu-ray-en. Én nem tudom. Van. Akkor megnézzük azon is. Hol van? Ez az. Ezek $20, látod? Na melyiket? Ezt vagy azt? Ezen van special feature. Akkor? Ezen nincs semmi. Csak a film. Ezen van még. Rendben, akkor ezt visszatesszük ide. Nézzél, meg mindig filmeznek itt valamit. Át kéne sétálni, és nincs belehetnék a filmbe, mi? És biztos kizavarnának minket. De kezdben akarsz lenni a filmbe? Kamera! Ja, kamera. Az egy ilyen nagy kamera, látod? Az egy nagy kamera. Naibus eszik egy croissant, a Lucas eszik egy perecet, mindenki megreggelizik. Na, mert a köksz az arcomba nyuszi. Mit csinálsz? Rendesen egyél. Aztán gyorsan bevásárolunk és megyünk haza aludni. Legalábbis a Davis. Lime, oh yes, I need lime. Kell nekem lime. A sörbe kell lime. Melyiket vegyük? Ez szép. Kell egy zacsi. Lukasz, kell egy zacsi. Mi? Tudom, perecet eszem. Mindenki eszik. Kivéve én eszek. Vagy én nem eszek. Nem is reggeliztem. Na várjál, nem lehet a feleségem. Mit mondott? Valamit mondott, én nem hallottam. Lehet, nem is nekem beszélt. Gyorsan, menjünk. Kell venni sonkát. Kell venni, mit kell majd? Tojás, hogy elfelejtsük a tojást, mert azért értünk. You need to get eggs, don't forget. Yeah, I know. Okay. Did you want another one? Sonka! Azt kell nekünk, ilyen sonkát eszünk, meg kell főzni. Mekkorát vegyünk? Meg miért vegyünk? Nézd, van minden több fajtában. Füstölt sonkát kell nekünk venni.
De abból is van a mézes, meg a nem mézes, meg a nem tudom milyen. Meg kell kérdezni a feleségemet, hogy szoktunk venni. Ezt szoktuk venni, látod? Legalábbis azt hiszem. Na, megjöttek. A which one? The triple smoke? Yes, the triple smoke. Yeah. Is that the triple smoke? Yeah. Akkor azt lesz. Which one do you want? Na, menjünk. Which one you think? Hozzáérkeztünk, ahogy látjátok, vásároltunk, vettünk tojást. Amúgy az ausztrálok nem színeznek tojást, tehát tojásszínezőt lehet fogok kapni, de még nem láttam sehol, hogy általában Magyarországról szoktunk kapni mindig a nagyszüleimtől vagy valakitől, és mi színezünk tojást, de amúgy itt nem szoktak színezni tojást. Holnap péntek lesz, és ezt a videót ma megpróbálom feltölteni. Ugye múltkor, tegnap mondtam, hogy feltöltöm a videót még aznap, tehát ma is ezzel meg akarok próbálkozni, ezért ezt a videót most lassan aztán befejezem. Mert nem akarom, hogy túl hosszú legyen, mint a telefon, mert ugye a szerkesztettem. Fél órás lett, úgy lett fél órás a tegnapi videó, hogy kivágtam belőle vagy egy 15 percet. Ugyanis sok minden más is csináltunk, filmeztem a bevásárlóba, és kivágtam azt teljesen, mert nem akartam, hogy ilyen 45 perces videó legyen belőle a végén. Ugye tudom, hogy néha emberek szeretik, hogyha hosszú, de sokan nem szeretik. Ugye mindig olyan videót nem tudok csinálni, hogy mindenki szeressen, hogy rövid legyen, hosszú legyen, zenés legyen, ne legyen zenés. De megpróbálkozok vele. Amúgy, ez a ház, amit az előbb néztünk, hol van? Otthon. Mutatom nektek, egy kicsit ráközelítek. Látjátok ott azt a hajót a sarokba? Ez a ház ott van mellette. Várjál, megy, ott a hajó a sarokba. És nem az a ház, az a fehér krémes, hanem mellette azaz. Ott. Tehát az a ház, amit néztünk, és ott van mindjárt az iskola. Aztán, amit akartam kérdezni tőletek. Medencés ház, vagy ház a folyón? Szerintetek melyik jobb? Hogyha ugye megkapjuk mind a kettőt, mert tegyük fel, valami oknál fogva mind a kettőt megkapjuk, ti melyiket választanátok? A medencéset, vagy a házat a folyón? A medencésben az a jó, hogy egy kicsit kisebb, de elég nagy ugye nekünk. Az iskolától messzebb van, ugye van benne medence. Ez pedig azért jó, mert nem azért, mert nagyobb, ez hatalmas, az annyira nem tetszett bele, hogy rettentő nagy mondjuk, de az iskolánál ott van ugye mindjárt az iskola mellett, folyónban nincsen medence, ami, hogyha más nem a kajakokat lerakjuk, és itt lehet kajakozni majd körbe-körbe. De hogyha kettő közül kellene választanom, nem tudom, hogy melyiket választanám. Lukasz, te melyiket választanám? Igaziból nem tudom. Nem tudom, medencéset vagy a folyósebb az iskola mellette? A folyósebb. A folyósebb az iskola mellett van. Nem tudom. Lehet, hogy a medencéset mondjuk amúgy, de az mondjuk messze van. Nehéz, mert az ára ugyanaz. Ez 5 dollárral kerül többe. Mit csinálsz? Hol rohangálsz? Meg kell cserélni a pelenkáját és rohangál körbe-körbe. Na mindegy, amúgy három házra adtuk eddig be a papírt. Arra tegnapira, amit néztünk utoljára, ugye az volt az a ház, ami egy nagyon pici kis ház volt. Rettentő olcsó, komolyan mondom, rettentő olcsó ezekhez az árakhoz képest, nagyon-nagyon olcsó. Igaz, hogy azt ki kell festeni, egy kicsit rendbe kell rakni, tehát azon kell dolgozni. A medencés házra adtuk be a papírt, amit ugye nagyon nem kell dolgozni, max ki lehet festeni, hogyha nagyon akarjuk, de nem tudom, hogy ki akarám-e festeni ezt a házat. Meg erre most be fogjuk adni, erre a folyósra, ugye, amit itt mutattam nektek, tehát erre a háromra adtuk eddig be. Vagy kettőre, de ez lesz ugye a harmadik, amire beadjuk. Hogyha három közül mindegyiket tegyük fel, megkapjuk valami oknál fogva. Nem tudom, hogy szerintetek melyik legyen az első, második vagy a harmadik, ugye, hogy ti melyiket választanátok. Ahogy mondom, jó az a másik is, ez a kisebb ház, de lehet, hogy nagyon picike és sokakat kellene rajta dolgozni, de az ára az nagyon jól hangzik, hiszen vagy nem, de mégis azért annyi, ugye, hát, ugye nem tudom összehasonlítani ezekkel. Ez a kettő, a medencés, meg ez a folyós itten, ugye hasonló, nagyon hasonló. Annyi, hogy ez a ház rettentő nagy volt. A szőnyeg én szerintem egy picit koszos volt. Ráférne egy kifestés, az ráférne, de ekkora házat nem hiszem, hogy ki akarok festeni. Meg szerintem az apukám, meg az öcsém se. És hogyha nekiállunk ugye hárval is, hogyha nagyon-nagyon gyorsan, akkor is egy pár napban beletelik, és nem hiszem, hogy a délutánémat azzal akarom tölteni, hogy kifestem azt a házat. Úgyhogy ilyen, amilyen, ha csak maximum egy pár szobát, de... Na minden! Ha gondoljátok, írjátok meg ide a videó alá, hogy a három közül ti melyiket választanátok. Merencéset, folyósat, vagy talán azt a nagyon picikét. Nehéz döntés. Aztán lehet, hogy egyiket se kapjuk meg. Na minden, majd kiderül.
Ha megkapjuk, akkor örülünk, ha nem kapjuk meg, akkor meg idegeskedünk tovább. Na minden, ma lesz valami. A Davis most elmegy aludni, én ezt a videót most gyorsan megszerkeztem. Először beadom a formot, ugyanis képzeld el, papírt kaptunk. Ilyet nagyon nem szoktunk kapni. Ilyen papírt. Ki kell tölteni, be kell szkenelni, és el kell küldeni e-mailbe az ingatlanosnak. Most már ugye minden az interneten keresztül működik, itt ennél az ingatlanosnál nem. Ki kell tölteni. Úgyhogy ezt meg fogom csinálni, utána megszerkeztem a videót, úgyhogy ez megint a mai videó, tehát nálunk is jelenleg csütörtök van, ti még most alszatok, mikor megosztom ezt a videót, körülbelül reggel nálatok, nem tudom, 7 óra lesz, 6, attól függ ugye mikor osztam meg, de ez a mai videó. Holnap, lehet, hogy megpróbálok megint filmezni, hogy mit csinálunk, nem tudom még, és holnap minden zárva lesz, holnap lesz nagy péntek, ugye? Holnap lesz nagy péntek, minden zárva lesz, lehet, hogy megyünk valahova, lehet, hogy nem, hogy olyat csinálunk, akkor filmezek. És még megpróbálom aznap megosztani, hogyha sikerül. Hogyha nem, akkor a valami 5 kezdődik most szombaton, vasárnap pedig ugye húsvét. Akkor lesz videó, lát, rendes húsvéti videó lesz gondolom. Na minden, nem beszélek túl sokat, ezt a mai videót én itt most lassan befejezem, csak kimegyek ebből a szobában, olyan sötét vagyok mindenfene. Mindenkinek további szép napot, jó napot, jó reggelt, jó estét szeretnék kívánni, attól függ, hogy mikor néztek, ahogy szoktam mondani. Sziasztok! Szia! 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 Hol vagy? Ott van, szia! Szevasz! Te is, szevasz! Sziasztok!